Kedves vendégeink, kedves édesanyák, nagymamák, nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket abból az alkalomból, hogy hagyományainkat híven megünnepeljük ezt a kedves ünnepet. Hiszen ekkor nem csak a tavasz ébredését, hanem a nagymamákat, édesanyákat is köszöntjük. Ezen a napon mindenkit erőtvesz a hálás szeretet, és a lelkiismeret hódalásos tisztelgés édesanyja iránt. Az anya, aki nevel bennünket, aggódik értünk, tűr miattunk, szeret bennünket, megbocsát, vigasztal, és mindig, amíg világ a világ. Tisztelet hát minden édesanyának, aki életet adott és nevel, vigasztal és gondoskodik rólunk. Tisztelet és hála mindenért, amit tőle kapunk, anélkül, hogy megköszöntük volna. Nyíljon e bőséges májusi virágözőn az édesanyák tiszteletére, és fogadják nagyon sok szeretettel a mi első osztályunk műsorát, amely az Önök tiszteletére készült, nagyon sok hálával és nagyon-nagyon sok szeretettel. Hogy fogadják nagyon sok szeretettel gyermekeik. Kedves édesanyák, kedves vendégek, kistársaim nevében állok most elétek. Oly sokat tervezgettünk, készítünk napja, igyekezett csoportunknak apjaja és nagyja. Hogy Istenjen, mint tiszteljen, mint utassunk szépen, hogy örömet szeretünk édesanyák néktek. Anyukáknak, nagymamáknak szóljon most a köszönet, szép versekkel, kis dalokkal szeretni nekik örömet.
jól tudod, nem kértelek, nem kértem tőled az életet, s még mielőtt majd egyszer meghalok, még tudnom kell, miért vagyok. Mesélj, anya, milyen voltam, amikor még kicsi voltam? Az öletbe hogyan bújtam? És te hozzád hogyan szóltam, amikor nem volt beszédem? Honnan tudtad, mit kívánok? Megmutattam a kezemmel? Mesélj rólam, hogy szeretted, engem is karodba vetted, mert fejeddel etetted, magasabbat esőnömet, jegynetekkel lakod bennem, úgy nevetted kicsi lelkem. És amikor én még nem voltam, a masadból is dologtam. Tudtad ez, hogy milyen lettek, milyen szépen énekel. Sejtetted, hogy kislány letek? Milyen lettem, amikor már megszülettem. Sokat súlytában nevettem, tőled nem volt egy fogantom. Annyira mindentem, hogy akkor is szerettél volna. Édesanyja, mondd el nekem, milyen voltam kiskoromban, amíg meg nem születhettem. A hasadban kuporogtam, benned nőttem nagyra neked, s együtt voltam mindig veled. Édesanyja, mesélj nekem, milyen voltam Magamtól azért testem. Édesanyja, mondd el nekem, gondoltad, hogy ilyen leszek? Ugye jó, hogy nagy nőttem, és egyedül boltba megyek. Felöltözöm, fogat mosok, látom, milyen ügyes vagyok. Édesanyja, beszélj róla, mondd el minden jó szépen, mint az tegnap kezdett volna. Nézveges, mint végig tényleg. Az egészben az a legjobb, hogy te is igaz velem. Én tudom most már, miért szeretél az életem elején. Szívből kívánom, mindig légy szép fiatal, nekem a legjobb anyam ezen a világon. Ma is vasárnap virágokat tettem, édesanyukám kedvére tettem. Ma is vasárnap. Meggyertem százszózó, vagy leszek harangszól. Ma is vasárnap. Meddig virágokat tettem, kedves anyukámnak minden jót kívánok. Mit tudom, hogy a napos sugárát lehet a
Legyen kék az ég és süt a nap. Pár hülyei versenyeznek, melyik nyitri hamarabb. Szívünkben is szép tavasz van, tiszta ég, víg tavasz, boldog tavasz, édesanyám, amikor te rám kacagsz. Erdő mélyén fáktól évet, kinyílott a hóvilág, kezedem én minden szállít, kötök eszél botindát. Azt akarom, aki nézem a legkedvesebb, édesanyám. Kedvesanyám, ez a virág a tiéd. Te ugye szám, te ápolsz, hogyha beteg vagyok én. Nincs nálam szó, édesanyám. A föld kerekén. Lara. Nem sokára érzem, nem csak délben árad, munka után jó anyám, nagyon kicsit fáradt, de szeméből láthatom, napsütményt töltik, édesanyám, szép napom, ragyog sokán nékem. Elmondtuk. Hangosan. Anyukámnak anyukája, én nekem a nagyanyám, anyukámnak apukája, ő pedig a nagyapám. Elég furcsa, úgy gondolom, idő kell még megértem. Anyukám is volt kisbaba, el sem hiszem egészen. Anya, apa, mamák, papák, mind voltatok gyerekek? De sajnálom, hogy én akkor még nem járhattam veletek. Édes, kedves nagyanyókám, anyák napja van ma, olyan jó, hogy anyukámnak is van édesanyja. Reggel, mikor felébredtem, az jutott eszembe, anyák napján legyen virág mind a két kezembe. Egyik csokrot neked szedtem odakünn a réten, te is sokat fáradoztál, évek óta értem. Kimostad a ruhácskámat, fésülted a hajamat, jósággal ezt felsorolni kevés lenne ez a nap. Köszönöm, hogy olyan sokat fáradoztál értem, és hogy az én jó anyámat felnevelted nékem. Hogy itt állok te előtt, hogy édes drága nagymama, örömében ver a szívem gyorsabban, mint valaha. Születési évfordulód ragyogva én engemet, azt hiszem, hogy angyaloknak csengeti a csengeket. Azt csengeti most tesznek szép szavakba septiben, amit érzés, hogy gyönyörűen, mit nem tudnál senki sem. Jó nagyanyám, nézem, szép hófehér hajadat, nézem, mosolygó kész szemes, a mondókám megakad. Hogy tudjak megköszönni, annyi szép ez annyi jó sok játékot, édességet, cukros sütemény, jó. Hogy tudjam én megköszönni a sok kedves meleg szavat, mert halok
ezen gondolkodtatok-e már valamivel köszöntitek édesanyátokat? Én elmegyek az óperendszeres tengeren is, aranyártékra gondolkozom, aranyvirágot édesanyának. Aranyvirágot? Aranyvirágot találja, így kis szendők szászkára. Én mit szeretnék valami? Mit szeretnél, Pajcikám? Mondd meg nekem. Két jó tárgyat. Minek az neked? Hogy elszállhassak Középországba, és az őszének jeltében mondok rózsát édesanyámnak. Tudjátok, mit voltások? Tanácskoztunk, hogy mondok én most megyem el Középországgal, ne álmodjatok. Álmodozzatok, mert nincs sármos javatok. Igazam van Dávidnak, Tündérország nem szabad. Mondjátok társastól, inkább gyertek, tegyünk igazi világot. Induljunk át partáshoz, nyíltak feladva a világot. Jó reggelt, tavaszi virág! Hajnalhasattágba harmatuljon rátok. Nagy kérésre jöttünk mi most ti hozzátok. Köthessük. Korba legszebb szállítok. Ünnepnapjuk van ma az édesanyáknak. Ilyenek a sok virágnak. Én kis kertet kertettem, bodra rózsát ültettem, szél, fújdogálja, eső, vergeti, Ébredjetek szép világok, május napját lelátok, ébredj kedvessel, szépen kergetőzni felvidéken. Jó reggel, gyöngyüreg, de hosszú találtak. Szédres, padros kalapvát, vallatom álmomba.
Ajándék? És a mamának nincs? Akkor vidd a mamának, nem?